Mert alapvetően az esküvői trendek mindig tartalmaznak szinte mindent. A királylányos vonal szerintem sosem fog eltűnni, mert hogy minden kislánynak 4 éves korában már az az álma, ha egyszer férhez megy, akkor királylány szeretne lenni. Ugyanakkor ott van egy csomó olyan dolog, hogy a tüll, a csipke, ami szintén mindig ott lesz. Ugye az idei trendekben már ott van, amit tavaly is látható, hogy ezek az áttetsző alapanyagok, amire szépen fel van applikálva a csipke, ez egy kicsit szexisebb vonal, ez is nagyon-nagyon keresett és nagyon szeretik a lányok. De igazából azt mondom, hogy minden divat. Azt figyelem nagyon, amikor megjelenik a mennyasszony, és hogy magával tud-e ragadni. Tehát majdnem, hogy én elvenném be feleség. Nagyon nehéz tényleg mint egy halászbástya, ami már maga az épület egy adott és antik épület, de nagyon nehéz egy olyan dekorációt bevinni, ami nem veszi el, vagy nem vonja el a figyelmet magáról az épületről. Úgyhogy ilyenkor tényleg ilyen nagyon, nagyon szerény dekorációt lehet, vagy szerintem illik bevinni, ami nem vonja el a figyelmet, de mégiscsak esküvőről szól, és bevonjuk hozzá a dekorációt. Picikét letisztultabbak a sminkek, erősebb, markánsabb szemöldök és szemhangsúlyos sminkek azok, amik mindig divat. Tehát a természetesség hatását kelteni mesterségesen, az mindig is kihívás volt egyébként a sminkesek számára. Tehát az egy teljesen natúr, szinte nem is látszódik semmi, hogy a mennyasszonyon, illetve a vendégen van, ez egy kicsit újdonság, hogy picit így begyűrűzik a mennyasszonyi sminkrendbe is. Ami még személyes kedvencem, az a highlighter, az arcfény használata. Ezt gyönyörűen sugározóvá, illetve üdébbé teszi a mennyasszonyoknak az arcát. Ez a mennyasszonyi téma, az egy nagy kör, egy nagy gömb, és akkor abból vannak szeletek, és azt gondolom, hogy a fodrászat egy dolog, de hát nagyon fontos a ruha is. Sok-sok évszázada ugye hódít ez az esküvői, vagyis ilyen hercegnős konty. Ez persze természetesen variálódik sokféleképpen. Most például azt az időszakot éljük, amikor egy kicsit ilyen lezserebb. Tehát nincs annyira nagyon erősre bebetonozva, egy picit le van engedve a haj. Tehát egy nagyon picit olyan, mintha ő saját maga megkreálta volna. Az érettebb korosztálynál inkább látom azt, hogy amit gondolt, hogy szeretne magáénak, az nagyjából stimmel, és azért a fiataloknál inkább ez a elcsábultam, mert hogy az milyen jól nézett ki abban a magazinban, és akkor kicsit csalódok abban, hogy magamon mégsem úgy néz ki, tehát ott azért nagyobbak a kompromisszumok. Tavaly láttam Facebookon, és akkor elterveztem, hogy majd idén jelentkezek, majd ugye idén lesz az esküvő, és akkor láttam meg. Soha nem indultam még semmilyen versenyen, és úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó lehetőség lenne, még az esküvő előtt arra, hogy bizonyítsam, nem csak vőlegényemnek, hanem az egész országnak, hogy én vagyok legszebb. Szerettem volna megméretni. Soha nem voltam még egyébként szépségversenyen, és kíváncsi voltam, hogy milyen egy ilyen megmérettetés. Én rögtön jelentkeztem a versenyre. Engem a párom még 2016-ban kért meg Montenegróban, és az esküvő az kicsit még el fog húzódni, mert de hát úgy szeretném, hogy 2020-ig bezárólag mindenféleképpen nyári esküvőt tervezek. Minél inkább természetesebb stílusú, tehát ez a greenery stílus, illetve egy rovastanyán lesz az esküvőn, úgyhogy adott is a helyszín, illetve az adotságok a dekorációra, egyébként így hagyományos, félyes, igazi népszokásos esküvőt tervezünk. Bármennyi pénzem lenne, hogy bármilyen esküvőt csinálni, akkor egy ilyen francia, vidéki kis arconos történet lenne. Nekünk Visegrádon lesz az esküvőn, abszolút ismerik a helyet, mert már több lagzin is voltunk ott, úgyhogy így teljesen el tudom képzelni, hogy ezt megálmodtam, úgyhogy nálunk inkább ez a természethez közeli, és nem a hercegnős kategória lesz. No kérem szépen, tehát aki a budapesti töltőt megérte, nem más, mint Nagy Klaudia. Én
én is, tehát az első helyezettről ott egyhangú döntés született, nem volt kérdés. Múltkor a Dunántúli versenyen ott nem volt egyöntetű a vélemény az első helyzetet illetően. Itt viszont a második, vagyis hát a felmaradó 3 helyért tulajdonképpen egy helyet nem tudtunk eldönteni, és itt a zsűri elnök úrnak olyan megfelebbezhetetlen érvei voltak, ami alatt meghajlott az egész zsűri, és ezért gyakorlatilag megváltoztattuk a véleményünket menet közben, és ez tartott ilyen sokáig. Szerencsémre nagyon sok mennyasszonnyal, vőlegényel találkoztam már, és mindig próbálom a személyiségeket megismerni, és nyilván az esküvőt is az alapján megrendezni, illetve megvalósítani, bátorítani is őket. Itt szerintem a lányok kicsit bátortalanok voltak, de a végére azért csak beleértek ők is. És hogy mi a különbség egy nő és férfi között? Hát szerintem akár mint a magánéletben általában. Szerintem egy nő egy picit szenzitívebb, azért megértőbb tud lenni, és ezáltal jobban megnyílik egy pár, vagy főleg a mennyasszony ismeret. Én mindig azt szoktam mondani, hogy ez csak habatortán, mert ha egy kicsit is megismernek, akkor tudják, hogy én egy maximalista vagyok, de a jófej maximalista, nem a diktátor, és tehát hogy nem ezzel adom el magam, tehát ugyanúgy a koordinálás részét is, meg az irányítás részét is nagyon-nagyon szeretem csinálni, és kihívás. Vannak is egyedi olyan trükkjeim, amiket így az évek alatt kialakítottam, de természetesen, ha szeretnék, akkor én már ott vagyok, és akkor miért ne énekeljek.